Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit, különösképpen a hölgyeket. Egyszer már köszöntöttem őket, de van egy-kettő olyan hölgy, akit most megbántottam. Őtőlük még, őket külön köszöntöm még. Ezért kétszer köszöntelek benneteket. Köszöntöm a tévénézőket, a hallgatókat is, mert élőadásba kerül megosztásra a mai program. Köszöntöm a Bölcsek Tanácsát, a mi ifjúsági közösséget. Köszöntöm a Zoltánt. És tegnap volt a névnapja, igen, azért látom, hogy a füle folyamatosan növekszik. És hát egy picit módosítottuk, mert túlságosan megleptem a férfi társaimat. Egy playbackkel szeretnénk köszönteni a hölgyeket így felvezetőként, és utána egy pici kis műsorral, egy fél órás műsorral készültünk. Kérem, nézzék el az esetlenkedésünket néha-néha, mert mi férfiak ilyenek is tudunk lenni. De persze egyébként a hétköznapokban komolyak vagyunk, és mindent ránk lehet bízni. Akkor kérlek Karcsi tisztelettel, és megkérem a férfi szakasz tagjait, az ifjakat, a bölcseket, hogy álljunk egy picit, fölforduljunk a hölgyek felé, és akkor ez a playback... Playback... És amelyik hölgy ismeri, megkérjük, egy kicsit támogasson bennünket. Igen, egyébként ennek a mostani felvezetésnek, tehát zenének még lesz folytatása. No, Karcsi, akkor kérlek tisztelettel. Éjjel minden város szép nő, éjjel minden város szép nő, éjjel minden város szép nő, édes egyszerű, éjjel érző, gondot tűző, kedves kis, gondot tűző, kedves kis. Éjjel minden bájos szép nő, éjjel minden bájos szép nő, éjjel minden bájos szép nő, édes egyszerű, éjjel érző, gondot tűző, kedves kis, gondot tűző, kedves kis. Náluk szebb a földön nincs. Éjjel minden bájos szép nő, éjjel minden bájos szép nő, édes egyszer végen érző, gondot tűző, kedves kis, bájos szebb a földön nincs. Vigasz ég, vigasz éven te égjél, bájos szép nő, érjel érő, bájos szebb a földön nincs. Éjjel minden bájos szép nő, éjjel minden bájos szép nő, éjjel minden bájos szép nő, édes egyszer végen érző, gondot tűző, kedves kis, bájos szebb a földön. Ígérjük a... Éjjel minden bájos szép nő, éjjel minden bájos szép nő, éjjel minden bájos szép nő, édes egyszerű éjjel érző, gondol bűző, kedves kis. Éjjel minden bájos szép nő, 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 és akkor mindenkinek szeretnénk, és megkérem a férfi társakat is, akkor a virágot adjuk oda. Többek között azért se, azért is, mert hogy aki úgy gondolja, hogy ez a műsor nem méltó, ne azért maradjon itt, hogy a virágot a végén átadjuk. Szeretnénk megfordítani és most az elején odaadni a virágot, a tavasz hírnökét. Mindenkit megkérek, hogy egy-egy virágot fogjon meg, bocsánat, és adjuk át a hölgytársainknak. Hát a többiek mindenki van. Na, megyek. Zoli, légy szíves, gyere! Na, egy virágot adjunk oda Zolinak is, vagy dobjuk oda neked? Zoli, gyere, légy szíves! Zoli nem szokott ilyen szerény lenni. No. Ott tarak a hölgyek, máskodol. Vittél? Jó. Több virág van, mint hölgy. Jó. Ha marad, akkor azt kitesszük a... Marad, egy 5-6 marad, jó. Jó. Karcsak oda kirakodva, jó? Mindenki a tavasz hírnökéből kapott? Józsi bácsi, szervusz, te is hoztál verset? Akkor gyere, légy szíves. Jó. Okay. No, hát akkor köszönjük a lehetőséget, és most, hogy egy kicsit
kividámkodtuk magunkat, folytatódik a műsor, nagyon komoly részei is lesznek ennek a mai nőnapi rendezvénynek. Ugye megmondtam, tehát mi férfiak meglépjük az akadályokat, és azt hiszem, hogy az első részét abszolváltuk. Köszönöm szépen mindenkinek itt a részvételt, és a részvételt. No, és engedjenek meg egy pici kis rövid, vidám történetet, és utána folytatódik zenével, verssel, talán még tánc is lesz, nem tudom, az asztalon. Mert hogy mi férfiak milyenek vagyunk, egy kis történet az elmúlt hetekben játszódott, mert a végén elmondom, hát alapvetően velem történt az eset. Az utóbbi időben megint rákaptam arra, kellően hiú vagyok, hogy reggel vagy esténként elmegyek futni. És hát így volt ez valamikor 2-3 hete is, egyik reggel, amikor már az emberek felébredtek, de leesett az első hó, és hát van egy társam, akivel eljárok futni, ez a egy német juhász kutyánk, ő is fiú kutya, hát mentünk együtt, hogy javítsam a statisztikát. És itt a Komlói úton a járdán futok, úgy magamban gondolkodok, amit most elmondok, persze ez néhány másodperc alatt játszódott, de ez 1-2 percben tudom csak elmesélni. És amikor itt a út egy részét megtettem már, jön velem szembe egy szomszéd hölgy, egy ismerős, családja van, egy tisztes hölgy, és amikor úgy elér mellettünk, akkor megjegyzi, gyönyörű vagy. No. Ketten voltunk. Én elkezdtem gondolkodni, hogy már ezért megérte, hogy futni járok, mert hogy nem vagyok kiöltözve, melegítőben vagyok, de aztán tovább futott a gondolat, és lenéztem, és láttam, hogy van mellettem egy hűséges társ, aki szép rajzos kinézetű, és a fehér hóban nyilván a színei kidomborodtak, és elkezdtem gondolkodni, ez most kinek szólhatott, és aztán egy pár másodperc múlva megálltam, visszafordultam, és megkérdeztem, hogy ez most kinek szólt, és hát természetesen a női bölcsesség azt mondta, hogy mindkettőtöknek. No, így kezdődött ez a reggel, vidáman, és mai napig sem tudom, hogy ez most a kutyusnak szólt, vagy nekem. De azt gondolom, hogy ha magamra veszem, akkor ez fiatalít. No, hát ennyit a... Tehát érdemes sportolni. No, akkor kicsit komolyabbra fordítva a folytatást, akkor a Friedrich János urat, aki járkörünkbe ismeri, felkérjük az első dal eléneklésére. A zene össze van készítve. És Jánost követi majd Zoltán verssel, versben. És ez itt egy rögtönzött színpad. Működik. Itt a világot jelentőd, ezt kell? Igen. Feltés küldött sorsunk,
rég volt boldog ősök, és nem csak fényes hősök, névtelen békés dolgos millió. Az élet szép, az élet minden, ha rangot, pénzet, semmi nincsen, a legnagyobb kincs mégis csak tiéd. Ösztön vágy és képzelet, küld, hogy lásd, hogy megismert, azt mi értelemmel tölti meg a létezés. A föld csak néked őrzi pittács, ez végtelen nagy gazdagság, csak tudni is a karnádi bűvét varázsát. Már a messzi ismeretnek a tudás az mi fölemel, várnak rád új és új csodán. Az élet szép, az élet minden, is még létezik a földön ember, a lánc mi egybe köt, nem hullhat szét. Lesz út lélektől lélekig, kinek megtanít és virág a titkait. Élet szép, az élet minden, mondhatják, hogy semmi nincsen, a legnagyobb kincs örökké tiéd. A télben utat tör tehetség és szorgalom. Minden sok új kezdem, remélés küzd az ember, keresni, hogy lehetne boldog. Teremtő lázban éve, s egy új kor szebb reménye, mint lámpás fényem mindig felragyom. Az élet szép, az élet minden, ha tartott pénzet, semmi nincsen, a legnagyobb kincs mégis csak tiéd. Ösztön vágy és képzelet, küld, hogy lásd, hogy megismerd, azt mi értelemmel tölti meg a létezést. A föld csak néked őrzi tisztát, csak végtelen nagy gazdagság, csak tudd és akar látni bűvét varázsát. Vár a messzi ismeretlen, a tudás az mi fölemel, várnak rád új és új csodát. Az élet szép, az élet minden, s hogy létezhet a földön ember, ha látsz mi egybe köt, nem hullhat szép. Lesz út élettel lélekig, hisz kinek megtanít, világot titkait. Az élet szép, az élet minden, mondhatnád, hogy semmi nincsen, a legnagyobb kincs örökké. Az élet szép, az élet minden, s hogy létezhet a földön ember, ha látsz mi egybe köt, nem hullhat szép. Tanít, világot itt tanít,
Friedrich Jánost hallottuk. Köszöntöm Traj Ferenc urat, megérkezett, nagyon örülök neki. Ő is a Bölcsek Tanácsának a tagja. Többieknek is kérek egy tapsot, mert így igazságtalan, hogyha csak a Traj Ferenc bácsi kap, és a többiek... Nem, nektek, többieknek. No, következik. Köszönöm szépen, hölgyeim, hogy részt vesztek ebben a közös koprodukcióban. Bartalvit Zoltánt kérem fel, hogy ismerve Zolit lírai verse. Lesz ez talán? Nem ismerem, de... Nagyon ahogy... nagyot tévedsz, ugyanis tévedek. Én tavaly március 8-a óta teljesen lázban égek, hogy mit is lehetne itt elszavolni, mert hogy mindig csak lírát hozok, mert én ugye én inkább a lírai műfajt kedvelem, de nagyon-nagyon ritkán, néha-néha egy kis vidámságot is elkövetek, és úgy döntöttem, hogy ebből hoztam egy párat, aztán meglátjuk, mire jut idő. Természetesen, akinek nem inge, az ne vegye magára. De hát néha-néha azért kell a vidámság is. A versenynek címe így nőnapra. Légy ott, légy itt. Egy fekete kis pitugrász a tollát borzolta fel, valahogy úgy, mint a cukrász, kinél krémes a habtej. Ám hősünk nem édes szájú, macsó csőrű kisgyerek, neki a tipegőlábú rigólány fenék kerek. Gondolt egyszer nagy merészet, párkányomra legugolt, kapargatta a kőércet, mert hogy ablakon burkolt. Vágy fülükén felriadtam, talán a számlát hozzák. Fel is sziszent rá az ajkam, hisz az áramot lopják. Addig-addig kopogtatott, még zongorához ültem, két pötty szeme, jaj, meghatott, hát rögtön hegedültem. Azt sem vettem én vak észre, a húrok belül vannak, addigra már épült fészke, s valaki arra ballag. No, a gombóc, a kis pimasz ritmus lábával verte, nekem csupán az a vigasz, zenés lett a napkelte. Igen ám, de ő, a mester, mindezt tudta előre. Ki is húzta magát sebbel, s így repült a tetőre. Ott aztán, ahogy csak bírta, fütyült, táncolt, tornázott. Szíve választottját hívta, ki majd le is babázott. Tanúskodjék nékünket dal, hogy ünnep minden reggel. Bár nem kell ahhoz zenekar, ha az ágyamba fekszel. Valóban a megszokottól eltérő, de nagyon jó hangvételű. A furfangos szőnyeg réptél, gondolom, ennek a megírása gyönyörű, jó volt hallgatni, és egyre többet szeretnénk ilyet tőled, de télen is, amikor borús az idő. Rozván György urat a Bölcsek Tanácsának képviseletében kérem fel egy vers elmondására. Viszem a mikrofont is, mert természetesen itt mindent lehet. Hát én itt két versre gondoltam. Az egyik miért nem tehetem. A másik amikor csillaggá változol. Miért nem tehetem? Minden merészségem elszáll, amikor látlak, főleg, amikor találkozom veled, mert a legkisebb érzelmemet is nyomban előcsalod.
Talán nem is tudod, hány évet zártam be szívemben. Bocsánatot kérhetnék, de nem akarok. Nem akarok más lenni, mint ami vagyok. A tűzhely köré állva figyelem a felét hajló lángot, de amit érzek, kimondani nem merem. Egymást követik a sóhajtások, mert az érzelmek legyőzhetetlenek. Amikor tágul a szem, mögötte jelzi a szívem. Miként szóljunk egymáshoz, mert a kor lényegtelen. Amit a csókoktól várok, nekem az ma is természetes. És a bűnök versengenek, érted, amikor látlak. Szárnya nő a lángnak, titokban is tiltott a szerelem. A percek egymásra várnak, míg szárnya nő a vágynak, amikor találkozom veled, tüstént megcsókolnálak. Édes Istenem, miért nem tehetem? Hadd jelezzem, csak felkészül, ugyan ma nőnap van, felkészül a versed után Pap Zsóka, ha jól tudom, és jól olvasom. Amikor csillaggá változol, vigyázz magadra, mert én már készülök Albániába, és alig várom, hogy velem lehess. Könnyen lehet, hogy szólni sem merek. Meglepne a határozottságot, mert a szerelem vésztjósó is lehet. Beszéljünk inkább az utazásról. Ha már előre eltervezem, nem beszélhetek másról. Hadd érezzem ki a forróságból, amikor az arcomat az öletbe helyezem. Mindent megérzel a meglepetésben, de a szerelem nem volt mindig idegen. Vigyázz magadra! Egy csokor álom ide varázsol, amikor csillaggá változol. Ne csodálkozz, Albániát szeretem, mert mindenben csak a szépet látom. Gondolom, téged is érdekel, mit láthatunk a romokon. Bevallom, én templomba is járok, de én nem uralkodom a szívemen, ha minden dobbanás hozzád pártol, de az enyém marad a tekinteted. Úgy, mint a szirmok a virágon. Vigyázz magadra, mert én már készülök a tavaszra, s hiszem, hogy alig várja a csapatom. Pap Zsóka is odarendelte a mikrofont. Tisztelettel köszöntök mindenkit, itt a kedves nőtársakat. Egy Nagy Sándor verset hoztam, az a címe Virág helyett. Nehéz idők, nehéz napok. E pár sort nektek adom. Mert ti vagytok a lényeg, szívemből szól, tényleg. Álljunk meg e napon, s köszöntsünk most téged. A nőt, ki átkarolja, s egyben tartja lényed. Feleség és családanya, barátnő vagy társ, mindegy mi a fogalom, szívemet odaadom. Válságban is járna virág, most versben adom át. Remélem, ez kárpótolja hóvirágnak illatát. Köszönöm szépen. Köszönjük. Ismét közepénél tartunk, vagy kicsit túl, Friedrich Jánost kérjük. Kicsit hiányoltam, hogy külön nem köszöntötted a férfiakat. Ha már! Ezt számított. Igen, de külön kellett volna a férfiakat. Köszönöm. Minden hónapban egyszer van, amikor hazaér az ember a fizetéssel, nem? Fools are
Nagyon köszönjük, és különösen azt, hogy a hangulat már a tetőfokára hág lassan. Azt nem mondom, hogy a hölgyek az asztalon tán, de már összekapaszkodtak, és együtt ringtak a ritmussal és a programunkkal. Köszönjük. Következő verset, azt gondolom, hogy ő is a bölcsek tanácsának a tagja, része, és a mi cinke közösségünk, a nagy cinke közösségünk, a picinke közösségünk tagja, Lénárt József. Megkérjük saját versével, magasztaljuk a nőnapot. Nagyon nagy szeretettel, hallani lehet? Lehet jó? Nagyon nagy szeretettel köszöntöm a hölgyeket az elmúlt nőnapon, és nagy szeretettel köszöntöm a férfiakat a közelgő március 15-ével. Hallgassák meg egy kis érdekes, hogy is mondjam, egy veleget, mely édesanyámhoz a nőnappal kapcsolatos végeredménybe, és a másik, az a 15-ére kapcsolom. Fénybogárok csókom. Végtelen időben tán szeretni tudnád kutatott testemet, a titkos valót. Vágtasz, mint vihar a nap sugarát, megszikráztatod a csillag fénytakarót. Zenélő ajkadon mindig a csók vagyok, mint meghajolt ágak úgy simogatják kereső ujjaim ruhát saráncok eltakarásában, újra gyullad a láng. Megtaláltalak. Halkan sóhajtom, belőled igazi sikolyok, úgy dörömbölnek, mint bezárt ajtón a szabadulni vágyok. Hallom énekedet, megyek, mint zarándok hosszú úton, virágkezedet fogom, kibomlott hajadon fénybogára csókom, ó kedvesem. Szenvedem a messzességedet, képzelem ma gyenge erő csókjaim vágyam, szellem szellő, ó kedvesem. Az érzelem te vagy, s a lelkem, nehezen küzdöm napjaimat nélküled, kezem levegőt matat. Ó, kedvesem, keresem, hol vagy, tudom, mégis lényed, valóság könycsepjeit kutatom, letörölni megint. Ó, kedvesem, te élő igazi szerelem, lennék napod, holdad, takaród, ahogy a simogatást adod, ó, kedvesem. A buzavirágos rét. Ó, de ritka már a buzavirágos rét, pipacsok dísze, táncos lábú éj, ott lenni újra gyerek, fogócska, ének. Mezítelenül fürödni a patakban, és száradásig szaladni a fényben, szitakötőt kergetni a kövek mentén, és észrevenni a fákon az aporú fészkek. Hallani a templom messzi harangját, meghallani édesanyánk régi énekét. Ó, messzi arat egy kombány, szála sok por, mezit lábakkal sok gyerek szalad, ételt visznek és italt a fáradtaknak. És a felhőket nézni, ahogy tornyosul, mind-mind felfelé rakd össze a kezed. Magadban mondd az imát, meghitt éneked. A gondolat, ha megérint, tarts lelkedben. Ha szükséges lesz, vedd elő, tiéd. Fényleni fog, s nem botlasz meg a köveken. A határ benned van, átfed sok lelket. Székeinek lenni, ó Istenem, más. Ha járod a földeket,
markolt rögeit. Összetartja könny, s a házsongárdi temető. Kolozsvári ló ott vágtat Mátyás egy helyben, s, az ut- s utolérik az évszázadok. Köszönöm szépen. Köszönjük, és bízunk benne, hogy a tavasz köszöntével, mert ez a rövidre sikerült tél mindenkit megviselt, egyre többet láthatunk a körünkbe, és tudsz belőlünk egy kicsit töltekezni, és energiát közölni. Hát egy kis szomorúságot szeretnénk mondani, hogy minden jónak egyszer véget ér, de most még nem tartunk ott. Itt a nőnapi programra értettem. Bartolovics Zoltán verse következik, és azt követően Pap Zsóka a versével. Én hoztam egy kis egy péksüteményt, egy kenyeret, de morzsákra szedtem. És a morzsákból mindenki azt épít magának olyan süteményt, vagy olyan kalácsot, olyan kenyeret, amit akar. Ugyanis mindegyik morzsa négy sor. Ez is a címe, hogy morzsák. A január, ha naptárba tekint, s hóval, jégvirággal majd mindent behint, a meteorológusaink szerint rettenetesen hideg lesz idekint. Az a fajta újkori fülemüle, ki télen zengi, hogy a nyár mi üde, bár hangjában a madarak parvenüje, fészkén nem ül tojó, csak rothat füge. Tavaszt hoz a lágyan szellőző idő, ilyenkor sosem fárad el a cipő. Turista nyomában a virág kinő, de csak amit befogad, azt őriz ő. Hajnal harmadban az öreg almafa 100 levelével, nagyapa apraja. Ha születne róla igaz ballada, az lenne a szívnek legszebb dallama. Előttem mendegélt egy női fenék. Gondoltam, ez bizony nagyon is derék. Vagy tán csak sziszegve gurult a kerék. Bár az is lehet, hogy ők kettő tevék. Még fel sem ocsúttam fülig nevetve, mikor orromra szállt egy pici lepke. Státika szárnyait alig legyezve, bűnbánóan rebegett két szemembe. Killódva haladt a galacsin bogár, finom stílusában ott élt a morál. Ám mégis utalt rá, mint úri bolyár, ebből a kupacból övé a homár. Darás súlyától lepottyant az egres. Azt hitte szegény, a természet kegyes, pedig csak kövér potroha volt tettes. A hangyának a bogyó édesnedves. Aki laza homokra épít házat, s munkájában nincsen szolga alázat, szívében, eszével akárhogy lázad, elfújja a szél azt, hiába fárad. A szerelem olyan mámora létnek, ha ámor henyélne, mert mindez vétek, akkor is tudnám, hogy ünnepben élek, hisz lelkemben te vagy a legszebb ének. Ha mázas szavakkal betér a tolvaj, s asszonyoddal bajt ellenedre forral, hiába erős tüdődből a sóhaj, nem segít aztán semmiféle bordal. És folytathatnám, de egyelőre ennyi. Köszönjük, Zoltán, vidám perceidet. Pap Zsóka, azt követően Zoltán, és a programot zárja János egy dallal. Most Zsóka következik. Hozom, ha úgy gondolod. Egy másik vers a hölgyeknek, Vörös Sándor, a nő. A nő tetőtől talpig élet, a férfi nagyképű kísértet. A nőé mind, mely élő is halott, úgy, mint két kézzel megfogadhatod. A férfié mindenről egy csomó kétes bölcsesség, nagy könyv zagyva szó. A férfi akár bölcs, vagy csizmavarga,
a világot dolgokká széthavarja. S míg zúg körötte az egy örök áram, címkék között jár, mint egy patikában. Hiában száll be földet és eget, mindig semmiségen átüget. Mert hol egység van, részeket teremt, és névvel illeti a végtelent. Lehet kis ember, lehet nagy vezér, alkot, srombol, de igazán nem él. S csak akkor él, vagy tán csak élni látszik, ha nők szeméből rá élet sugárzik. A nő mindennel pajtás elven, csak az aprózó éksznek idegen. A tétlen vizsgálótól összefagy, mozogj és mozgasd, s már királya vagy. Ő lágy sóvárgás helyzeti erő, oly férfit vár, kitől mozgásba jő. Alakja, bőre, hívást énekel, minden hajlása életet lehel. Mint menny a zápor, bőven osztogatva, de hogyha bárki kétkedőn fogadja, tovább libeg, s legény vérig sértve letottyan címkéinek bővkörébe. Valóság, eszme, álom és mese úgy fér hozzá, ha az ő köntöse. Mindent, mit párja bölcsességbe ránt, ő úgy visel, mint cinkos pongyolát. A világot, mely észnek idegenség, bármeddig hántod, mind ő néki fátyla, és végső királynői díszruhája a mesztelenség. Köszönöm szépen! Köszönjük! Zoltán, te zárod a prózai sort verseddel, és azt követően majd János. Aha, szóval a másik oldalra írtad az itinert. Igen, még van egy picit vidámabb témakör a lírán kívül. Ébredés. Álmomban egy mély völgyben jártam. Nem volt kezem és nem volt lábam, csak szárnyam volt, mint felrepített, és beitta a szívem szíved. Fűt, fát, lombot, virágot rétett, komondort, amint csendben lépked, borsót, mentát, lágyszáru sarjat, anyát, aki gyermeket altat, prüszkös lovat, hogy szaladt körbe, szélmozgatott vizet vödörbe, függöny mögül kíváncsi szemet, leányt, ahogy nekem integet. Szép volt mindez, de mégsem elég. Hallgass tovább a csodás mesét. Álmomban egy mély völgyben jártam, kezek nélkül, és nem volt lábam, szárnyam volt csak, mi felrepített, és beitta a szívem szíved. Zöldet, kéket, napsárga kedvét, lepke után cikázó fecskét, komótos dongot mérgelődve, összezárt a szírom előtt, szerelmeseket andalogva, árnyukra nőtt a fehér bodza, követ, kérget, piros bogarat, férfit, amint lucernát arat. Szép volt bizony, de mégsem elég. Figyeld tovább be kedves mesét. Álomvölgyi csodának mélye, kezem, lábam, s vágyam szentélye, bolondos képzetem világa, hozzád szóló szívem imája. Piciglig mentem, amint töffölt, öreg nénike éppen böjtölt, vándorolt a tavasz a nyárba, illat volt az akácvirága, sós volt a könnyem, úgy szaladtam, ha tértre estem is haladtam. Csokorba szedtem mindezközben, ajtód előtt a zár megzörren. Ugye mondtam, megérte várni, ébren veled ezt végig járni. Közben még egy pillanat, mert éppen ahogy itt a morzsákról itt beszéltem, Lénár József azt mondta, hogy hát ilyen morzsái neki is vannak, és szerintem még a dal előtt hallgassuk meg néhány morzsát tőle is. Négy sorosak. Csak egy gólya van a fészekben. Csőrében gaj, s igazit. Egy lábon állva a tojót várja, aki volt. Az igazit. Ne hajolj meg soha, ha nem tudod miért. Ha Európát másolsz új szokásokért, de hajts fejet, ahol a tudást tiszteled, hogy tanulhassál, s tanuljanak tőled.
Vajon marad-e fény tegnapból a mának, hogy meglássam korom sötétben is, hol a virág, s hol a tövis? Olyan a szerelem, mint egy árva gyufaszál. Vágyunk a lángjára, és ha fellobban a tűz, megszületik benne az elmulása. A titokban meg lehet halni. A segítségkérés életet ad. Ha ki tudsz lépni önmagad bűvköréből, a semmiből is fölemeled magad. Azt hiszed, hogy megkapod, tévedsz. Ha nem teszel érte, de soha se tedd a mérlegbe, hogy ez az mit ér. Megérte? És van egy huncut versem még. Merész. Én meg bátor vagyok. És elmondom. Dal a fürdőszobában. Ha belépsz a fürdőszobádba, rád nevet a habzód, a törölköződ, s a kádad várja, hogy beleállva meglásson minden csodás retőd. Sikit a szappan kézben vergődőt játszik, a simogatást várja, kezedben kezem szappanozva együtt kutatjuk az igazi nőt. Az érzelmes találkozás alján mesztelen hiúság parázslik. Az önzés kaján csókok ajkán kinyílnak a virágok csodákig, és minden érzés kezed simogat a vágyban ajándék pillanat. Köszönöm. Köszönjük ezt egy kicsit. Úgy is értékelhetjük ezt a kis pajzán verset. Vidám, de pajzán verset. Hát így történik, hogy megjön a étvágy. És én arra értettem, hogy Rozvány György jelezte, hogy még egy verssel készülne. Azt követően Friedrich úr zárja szomorúan ezt a mai eseményt, mert hogy a következő ezek után folytatódik a program. Hölgyek egy kicsit, mert volt, ahol megzavartam beszélgetés, sajnos az elején ezt szeretném, hogyha lehetne pótolni. Kicsit félreülnek, beszélgetnek, kicsit fogyasztanak, és akkor a folytatásként a bölcsek és az ifjak egy asztalba, kupaktanácsba ülnek, és ők is egy kicsit beszélgetnek arról, hogy milyen céljaik vannak, mit szeretnének egymással, mire véljük ezt a találkozót. Tehát egy kötetlenebb részszel folytatódik, és azt követően, hogyha a cinkék vagy verselők úgy gondolják, természetesen kivíradatig lehet maradni, ugyan holnap munkanap van, de ez nem számít, lehet és lehet majd verselni, ahogy szoktunk is. Csak szerettem volna egy kicsit felvázolni a következőket. Akkor Rozvány György, légy szíves akkor. Embernek maradni, hoppá. Lekapcsolom. Embernek maradni. Szép dolog embernek maradni ott, ami nem különösen érdem. Minden kifizethető pénzen, de bankokkal sincs kapcsolatom. Költekezem és siránkozom szabadon. Lehet, hogy holnap kitalál valamit a ház, akkor pedig én is alkalmazkodom. De figyelem az eget, a napot, azt is, amikor besötétedett, mégsem pocsékolom az áramot. Az idegen jelzőt nem szeretem, mert abból hiányzik az érzelem. Anélkül pedig én sem élhetek. Azzal kezdődik nálam a szerelem. Megszokják majd, hogy szabad verset írok, mindig köszönök, de nem hajlongok soha. Így legalább ugyanaz az ember maradok. Akkor is, amikor mások hazugok.
Magamat sem kínálom másnak. Inkább becsukom a számat, és gratulálok annak, aki nyerni tudott. Azzal, hogy nem választott pártot. Nem csoda, de én sakkozni sem tudok, és nem játszom szerencsejátékot, de amíg bírom, ember maradok. Mindegy, honnan fúj a szél, a vihar. Állom a sarat, engem az is foglalkoztat, mert mindig a tettek készítetnek tervet azzal, aki a békében háborog. Ugyan nőnap van, de ez egy erős férfi jellemző vers volt, csak szeretnék megmutatni, hogy vannak ilyen férfiak is. Sokszínűek vagyunk. És akkor szomorúan kell tudomásul vennünk, hogy az idő szalad, a szekér szalad, az idő múlik, és elértünk a vége felé. Még egy szép dallal elköszön János a férfiak nevében. Kérlek, Karcsi, akkor a zenei aláfestést. Nem én fogok énekelni, János. Visszahoz egy régi perc, megidéz egy fénykép. Még csak élnem kell, sose lesz másképp. Ugyanaz a fájdalom, ugyanaz az érzés, az a búcsúzó, amivel elmész. Nem számít, hogy hány év a messzeség, az a perc ma sem múlt elég. Teli voltuk élettel, napot a szívünk, és én úgy se kell félni. Hova lett a boldogság, hova sok álom, mi csak élnem kell, miért kell, hogy fájjon. Nem számít, hogy hány év messzeség, az a perc ma sem volt elég. Itt az éjjel ég, te nem vagy már velem. Fogd a két kezem, úgy mint régen, és a hónapból senki nem vele. Csak egy elfelejtett kar, si a szélem, és az a régi perc. A két kezem úgy jött régen, és a hónapból senki nem felel. Csak egy elfelejtett bal sír a szélben. Hány év húztam, és még nem kell. Hát, hogy újra kell.
Köszönjük szépen. Hát szomorú jelentem, hogy egyszer minden szép és jó elmúlik. A szinke elröpül, de visszarepül természetesen. Hát szeretném ezt a csokrot, vagy szerettük volna ezt a csokrot átnyújtani, és kérem a hölgyeket, hogy több ízben a szándékot is vegyék figyelembe. Úgyhogy meghatódva, szavakat keresve próbálom lezárni ezt a mai kis ünnepséget, és átadni egy kötetlen beszélgetésnek, és mindenkit kérek, hogy egyrészt nagyon finom sütemények érkeztek, tehát egy picit fogyasszatok, és itt a férfiak körében meg egy kis megbeszélés elfolytatjuk, és azt követően akkor szabad a program. Hát akkor kapcsoljam le a villanyt, és akkor Zoltán azt mondta, hogy szabad a csók. Adom a mikrofont. Adom a mikrofont. Nagy tisztelettel és szeretettel köszönöm meg az Origó háznak, a Cinke vezetőségének, és nektek, fiúk, ezt a nagyon kellemes, nagyon vidám, jó hangulatú délutánt, amivel megajándékoztatok bennünket, és remélem, hogy a közeljövőben is mindig ennyien itt leszünk, és újra élet a Cinke. Nagyon jó érzés volt. Köszönjük szépen. Gratulálok nektek, fiúk. Jó, hát a kellemest a meleg okozta, és természetesen elvárjuk azt, hogy a férfi nap alkalmával ugyanezt a vendégszeretetet. Nem tudom, beleférne egy Skype-os bejelentkezés. Igen. Még belefér a Skype bejelentkezés? Ez mit jelent? Hát Varga Tibor szeretne egy verset felolvasni. Szerintem igen, abszolút várjuk szeretettel. Jó, jó, akkor... Röviddel is, aztán akkor folytatjuk, megbeszéltek szerint. Akkor megpróbálom kapcsolni. Picinke, légy szíves, nem túl manifestálni a férfiakat, jó? Elárulom, a fiatal korosztály sokkal hello. Többet vár el. Hello. Üdvözlöm, Tibor. Hát éppen a hölgyeket ünnepeljük itt. Hölgykoszorúba ülünk. És akkor ehhez csatlakozna egy szép verssel. Akkor azt megköszönnénk. Jó, mehet? Igen. Akkor csak az én versem? Tessék? Csak az én versemmel? Igen, persze. Jó. Ha nem névulsz el, lelkemmel körülfontalak, áttetszik rajtunk a világ. Ha létünk holtomiglan így marad, ki nézhet téged, engem, és ki lát? Szellemem beléd kapaszkodik, torkomból hangzik bűvölő dalod, messze űzöd a poklok bugyrait, ha nem dalolnék, meghalok. Egyek vagyunk a nap a hold alatt, magányunk látják, szemükben szánalom, mindenhová mélyemben hordalak, senki sem hallja harsogó dalom. Nyújtózhatunk a messzi csillagig, ha nem némulsz el én bennem soha, ha galádul, sunyin, ki nem szakít belőlem orv szerelmek mámora. Lelkemmel körülfontalak, szellemem beléd kapaszkodik, egyek vagyunk a nap a hold alatt, nyújtózhatunk a messzi csillagig. Ennyi a vers. Hát köszönjük szépen. Nagyon szívesen. Hát és akkor jó egészséget kívánunk ezen. Jó egészséget viszont mindenkinek. Köszönjük szépen. Én is. Köszönjük, és akkor... Lezárva a programot, én mindenkinek adnék egy kis hírlevelecskét, ebben számot adunk arra, hogy mit tervezünk a jövőben. Komoly elképzeléseink vannak, szolgáltatásokkal és egyéb hétköznapi segítségnyújtással, tehát nem csak kultúra és örömködés, hanem a gyakorlati praktikákba is igyekszik az Egyesület segíteni majd.